nekem ígér a holnap. Hosszú ökörnyál úszik az őszi napsütésbe. Így indul a nyár a feledő merengésbe. Indul, helyét átadva az ezer színű őszi reggelnek, apró sóhaját küldve a visszhangzó hegyeknek. Dermedtségéből lassan ébred a délelőtti világ. Nézd, látod, imittam ott még pompázik a virág, sokszínű palettáját hosszan teríti az őszi táj. A természet múlni készül, a gesztenyefa némán áll. Őrt áll a torony, galambok csapata rezzen, a tájat simítom most gondolatkezemmel, vigasztaló szavakat suttogok, új, szebb jövőt ígérek. Színpompás elmúlás. De az ősz borongásától nem félek. Majd lesz tavasz is. Ezt követően nyár melege, amikor versen dalol a madár, a rigók serege, lesz újra napsütés, vidám kacagás, gyermeki öröm. Nos, én itt az őszben már az új nyarat üdvözlöm. Nekem legalább van fogódzó reményem, ígéretem. De mi van azokkal, kiknek gyászos, békjózó a félelem? Mi van a New York-i emberek rettegő hadával? Vajon vidítja-e őket a sok madár az őszi dalával? Nekem ígér a holnap, új meleget tartogat a nyár. A tél múlásával elmúlik majd az is, ami fáj. Nekik, akik a tornyok alatt hagyták életüket, senki nem adhat testet, kinek adták lelküket. Mennyi kérdés? És milyen kevésre találsz igazi választ? A reménytelenség tovább gyötör, kínozva fáraszt. Miért halt meg ártatlanul annyi ember hirtelen? Miért? Mert az ember gonosz is lehet. Ez a veszedelem. Az égre tekintek. Gyönyörködve nézem a felkelő napot. Nézem a csúcsra kúszó, izzó, melegítő gömböt, a nagyot. Látom, ahogy a mosolygó megfürdik fényes sugarában. Kíváncsian kutatok magam gondolatában, mások álmában. A békére gondolok, amiről ma annyian álmodnak. A menekülőkre, akik csendre, vízre és fedélre vágyódnak. Arra a békére gondolok, mely fészke lesz a felszálló madárnak, és töve lesz a megnyugvást jelképező zöld olajágnak.